minden napnak ilyennek kéne lenni, mint a mainak, mert az járna az anyukák dolgos kezének, meg a szorgosságának, meg az odaadásának a mindennapokból. Hát mi csak próbálkoztunk megfelelni, valamit nyújtani mi is nagy szeretettel, de úgy fogadja mindenki, hogy mi olyan lelkesek voltunk, és ők úgy megígérték, hogy még ágyazni is fognak, meg hajtogat, meg ki mit segít otthon, poroltak. Ők már majdnem olyan érzésünk volt, mikor beszélgettük, hogy az anyuk már feleslegesek, mert mindent megcsinálnak. Utána még lesz majd egy kis sütiben, azt ma ők sütötték. Úgyhogy nagyon készültünk rá, fogadják szeretettel. Anya. Kör kijátszik, csak egy kislány hiányzik. Kör kijátszik, csak egy fiú hiányzik. Kör kijátszik, csak egy kislány hiányzik. Kör kijátszik, mindenki hiányzik. Nagyon ügyesek vagytok. Figyeljetek, hadd lássam a kisverebeket. Hadd lássam a kisverebeket. Ugráljuk! Na még egyszer, még hangosabban. Nagyon jó, most félkörbe állunk, hogy mindenkinek lássák az arcát és az anyukák, apukák és a gyönyörű ruhátokat. Jó, így fordulunk. Nem kell megfogni a melletted lévő kezét most. Csak gyorsan így beállunk, hogy szembe legyetek. Nagyon jó. Elővesszük a fakanalunkat. Már is. Milyen levest főzünk ma? Borsólevest. Rajta. Borsót főztem, jól megsóztam, meg is paprikáztam. Ábele, ábele, nagyon ügyes. Összefogjuk egymást, megfogjuk egymás kezét. Óriási szalagot készítünk. Az lesz a feje a fiúnak, és jól beszekedik. Kakaós csigát. Figyeljetek! Rajta! Nagyon ügyes, megállhatsz. Hű, már itt is a kakaós csiga, elkész. Nagyon jó, most a Dani lesz a feje. Megfordulunk, csak ő húzza a többieket. Figyelj, rajta! Tekeredik a kígyó, rétes akar lenni. Tekeredik a rétes, kígyó akar lenni. Tekeredik a kígyó, rétes akar lenni. Nagyon ügyesek voltatok. Na már is választok egy tüzecskét, Viki. Gyorsan a ruhád nagyon jó tüzecskének, gyönyörű. Összekapaszkodunk. Mindenki megfogta a mellette lévő kezét. Menet irányba fordulunk. Marci is. Ne felejtsd. Rajta. Pácsorogjunk. Pácsorogjunk. Tetőfával tüzet rakjunk. Sejmek is Na Viki, ki legyen a tüzecske helyetted? Jó, Réka, helyet cserélhettek, nagyon ügyes, megint összefogjuk a kört. Gyorsan, menetirányba fordulunk, rajta! Pácsorogjunk! Pácsorogjunk. Tetőfával tüzet rakjunk. Sejmek is Nagyon gyönyörű volt, mindenki olyan szépen csengő bongó hangon énekelt, hogy ihaj. Fehér liliom szálat választ a Réka. Dani lesz az első fehér liliom számot, összefogjuk a kört. Te is fogd meg a kört is. Marci, gyere közelebb, nagyon jó, kicsit összét. Gyertek, közelebb. Elengedhetitek, meg tudjátok itt mutatni. Figyelj! Kezdhetjük, Dani? Rajta! Fehér liliom szeg, ugorj a Dunába, támasz meg oldalak, kék aranypácába, meg is fogadják.
köténybe töröltem volna meg az arcon. Hát egy gyönyörű, hát gyere fehér liliomszálon. Rajta, fehér liliomszál. Ugorjon Dunába, támad meg oldalad, kitorlott házában. Meg is sinnapodjál, meg is mosapodjál. Na kiébe fogod? Aki még nem volt, olyat próbáljatok, jó, nem baj, most a Viki volt már, akkor ő lesz a cica, és én meg választok egy gazduramot, legyen a Marci. Nem Marci, te leszel a gazduramot. Már is összefogjuk gyorsan a szőr. Dani, figyelj, Marci fogja a kezedet, menetirányba fordul. Rajta! Színusz cica haj, hová lett a baj? Ott látom, babajuszodom, majd ezt neked. Jaj! Nyisd ki gyorsan! Futás! Marci, kapd el a Vikit! Gyorsan kapd el! Kapd el! Nagyon kinyissatok, hogy fényelek el! Kapd el! Hű de fürge! Cseleszki, menj bele szembe! Gyorsan Cseleszki, fordulj bele szembe! Átengedünk. Gyere, menj szembe vele. Gyors, ez az. Megvan, nagyon ügyes. Hű, de fürge volt a cica. Nagyon lefárasztotta a gazduramat. Ki legyen helyetted a cica, Viki? Próbálj olyat választani, aki még nem volt. Hát igen, jó, Rozi lehet a cica. Marci, ki legyen a gazdasszony vagy a gazdura? A Csombi, de jó választás. Állj be a helyére. Csombi, figyelj meg. Lehet, hogy a te cicád is ilyen fürge lesz. Figyeljetek, egy kicsit kijebb húzzuk a kört, mert nem fértek át a cica meg a gazdura. Nagyon jó. Nagy már nem kell jobban, ez már nagyon óriási. És nem megyünk sokban, csak egy helyben állunk. Figyelj! Szirmosz cica haj, hová lett a baj? Ott látom a bajuszodon, majd lesz neked. Futás! Csombi, kapd el gyorsan azt a cicát. Fordulj meg, Csombi, fordulj meg, meg ott jön a másik oldalon. Nagyon jó, nagyon jó. Cseleszki, te átmehetsz a külön is belül. Csombi, elhadul. Menjél vele szembe. Cseleszki, meg nagyon fürge. De fürge ez a cica. Csombi, erre gyere! Itt van, itt fut! Gyorsan! Fordulj vele szembe! Nagyon jó, nagyon ügyesek voltatok. Csombiék is leállnak a körbe. Dalni, engedjétek be őket is. Érezkedjék, Csombi szabad lesz. Nagyon jó, menetirányba fordulunk. Attikám, próbálj meg az Attinak a kezét megfogni, menetirányba fordulunk. Figyelj! Figyelj! Siess libámat kezdjük, jó? Rajta! Siess libám, megyek rakni, hazamegyünk tüzet rakni, estére vacsorára mákoscsikot főzni. nagyon jó, másik irányba is. Rajta! Siess libám, megyek rakni, hazamegyünk tüzet rakni, estére vacsorára mákoscsikot főzni. Nagyon jó, még egy másikat is tudunk, egy másik állatról, amelyiknek szarva is nagyon ügyes van, kecskéről. Úgy kezdődik, hogy de ügyes vagy, Ati. Rajta, így van. Csicseri borsó, bablencse, fekete a szemű tenyecske, mennek az este, megvetőbb a kecske, pattantyú. Nagyon ügyesek voltatok. A másik irányba is. Most én megnézem, hogy milyen ügyesek vagytok kívülről, hogy hogy tudjátok ezt a gyönyörű kört tartani, jó? Figyelek, a hangotokat is nagyon figyelem. Rajta! Csicseri borsó, bablencse, Fekete szemű tenyecske, mennek haza este, megvetőbb a kecske, pattantyú. Nagyon ügyesek voltatok. Gyorsan keressetek egy párt magatoknak, szembe álltok vele, egyik lábad elől, másik lábad. Hadd lássam, mindenkinek van párja? Ide néz! Nagyon jó, egyik lábad elől, másik hátra.
lábad elől, másik hátul. Szuper! Fordítva. Indulhatunk, figyelj! Rajta! 20-20 Egyemet, én is húzlak tégedet, amelyikünk keresik, az lesz a legkisebbik. Nagyon jó, na még egyszer! Még egy utolsó, figyelj! Egyszerre tudunk indulni. Cipzározzuk a szánkat, amíg nem indulunk. Most már kicipzározzuk. Rajta! 20-20! Hallgatom? Nem hallom. Keresik, az lesz a legkisebbik. Szép! Jól van, nagyon ügyesek voltak. Megtapsoljuk magunkat, gyönyörű volt! Nagy tapsol! Gyorsan félkörbe állunk, megint mindenki lássa a szép ruhátokat, arcokat. Gyorsan. Amíg a többiek is beállnak a körbe, addig azt mondjuk, hogy töröm, töröm. A mákot, ragasztom a kalácsot, húzzuk tollám a tolla, neked a nagy. Mindenki Figyelj, készíted a babádat, babát készítjük, altatjuk a babát. Figyelj, fogod, a fejét is tartod, a pici babáknak, a fejét is tartani kell. Rajta, tente, baba, tente, Itt van már az este, köszöngetnek szépen, csillagok az égen. nagyon ügyes volt, tenyeredet tartod, és már rajzolunk is rá. Ás, pis, Kerekes, úti bíbola, bíbola. Nagyon jó volt, most a másikat még hangosabban, mert már ott hátul a nagymamák nem is biztos, hogy hallották ezt. Jó hangosan, jó? Figyelj! Kerekesek, böködősek, simítósak, de jó nagyobb csattak, nagyon ügyesek voltak. Na, hadd lássam a lovatokat, kantárszárat megfogjuk. Gitte, parci, gitte, gitte, ráró, hóha, hó. Na, még egyszer. Gitte, parci, gitte, ló, gitte, ráró, hóha, hó. Hű, ez már nagyon jó volt ez a második. Na, hadd lássam a kis kakasokat. Két kis kakas. össze-veszett, A verembe, verbe, ese. Szír, szám, szalma, szám, elekfajtás, behúnyás. Nagyon jó. Most táncolunk egyet. Csír, csör, döm, döm, mindszer tánc a földön. Csír, csör, döm, döm, a fákat is feldöntöm. Nagyon jó volt, ügyesek voltunk. Na, melyik az a jármű, amit lóz? Az a mondok, arra gondoltam. És melyik az a jármű? Kocsi vagy? Fából készült a kereke is. Kocsinak is hívjuk, vagy szekérnek. Nagyon ügyes volt arra. Figyelj! Rajta! Boros, uton, kocsi, zörög, a kereket gyorsan zörög. Sári néni vezeti, aki látja, neveti. Nagyon ügyesek voltatok, jól van. Na, halljam csak ezt a verset. Melyik lesz ez? Esős, hogy kezdődik? Esik eső, fúj a szél, hull a fáról a levél. Esik eső, új, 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 hozzá még a szél is. Ha esik is, Mint hiába, el kell. menni óvodába. Nagyon szép volt. Na, lássuk csak, mi lesz a következő, ami innen előbújik. Ez melyik? A libás. Hogy kezdődik? Nagyon ügyes az, aki nincs szebb állat, mint a lúd. Nem kell neki gyalogú, télen-nyáron mezitláb, úgy kiméli a csizmát. Hát tudjátok, a leghangosabban a Rozit hallottam, az Almit és a Danit. Majd legközelebb is nagyon fülelek. Ez melyik? A doktorban. Nem egészen. Magot. Tök
Magos, nagyon ügyes vagy. Melegedő, Simko Tibor verse. Sütőben nőttünk ma, befűtöttünk tegnap. Ropog, pattog, zeng a nád, szél röpíti vígdalát. Ég, öpélye, nagyon jó volt, és képzeljétek el, hogy a Sánta Csongor Bálint még a címét is kitalálta az előbb, olyan ügyes volt. Na ez melyik? Mikor szoktunk hóembert építeni? Melyik? Télen bizony. Na halljam, hóember, gazdag Erzsébet verse. Vanunkon ablak alatt, áldogál egy fura alatt. Hóból van a keze, lába, fehér hóból a ruhája. Hóból annak mindene, szénből csupán a szeme. Vesszősebbni hónalra, fejebb stúján köcsög alatt. Nagyon szép volt. Na ez az, amit az előbb adtam, doktor bácsi, Demény Ottó verse. Adjon egy, mondja szépen, a főmérőt, bedugjuk a tóna alá. Maga kérem, nagy beteg, biztos megint belveg. Öblögessen, borogasson, újjon a turkába, ha reggeli. Na, ez melyik lesz? Bizony, Viki kitalálta. Okos fejem, jobbra-balra egy-egy fül. Szép szájam van középen, pisze orrom van nékem, nyakam tartja fejemet, karom ölel titeket, vállam tartja fejemet. Kocakom jól tele van, köldökömnek ködre van, hátul meg a hátamban, táncos lábam, ügyes térdem, jobb bokámmal megverem, a sarkamat, két talpamon táncolok, úgy látom, hogy megvagyok. Nagyon szép volt, ügyesek vagytok. Na most, melyik vers fog előbújni? Ez már volt, a csírcsört már elmondtuk. Ez fog előbújni. Jancsi bohóc. Nagyon ügyes vagy. Mi a címe? Jancsi bohóc köszöntője. Nagyon ügyes a Dani. A bohóc köszöntője, gazdag Erzsébet verse. Jancsi bohóc a nevem, cintányi a tegyem. Orrom, krumpli, szemem. Szeretném, ha szeretném. Velem nevetsz, ha szeretsz, ha nem szeretsz. Elmehetsz Szívem, mint a széktábla, ruhámra van mintázva. Kezdődik a nevetés, 10 forint a fizetés. Ha nincs pénzed, ne neves, azért innen elmehetsz. nagyon szép volt. A vége egy kicsit birkanyájasra sikerült. Figyeljetek egymásra, hogy egyszerre mondjátok, jó? Na ide figyeljetek, mi bújt elő most? Ez melyik? A biciklire szálltam. Gazdag Erzsébet verse. Biciklire szálltam, megfájdult a hátam. Repülőre ültem, nagyon elszédültem, csónakkal is mentem. Sajnos kivesztem, máskor Sietek, inkább gyalog megyek. És most ez vándorolt elő, ez a vers. A fa. A fás, hogy kezdődik? Tavaszi szél, Uzsonyi Pál verse. Tavaszi szél csinál, szélszárnyával ide száll. Simogatja arcodat, Borzolgatja, köszönti a magas fát, s az éneklő kacsiszkál. Nagyon szép volt. Na, ez a fiúk kedvence. Mi a címe? Pereg a dob, Drégely László verse. Pereg a dob, tralala, most kezdődik a csata. Papírcsákó fejemen, ezt a csatát megnyerem. Lovam seprő
Figyelj! Ez melyik? A szél. Kicsi patak, nagy patak, igen. Mi a címe? Még egyszer. Végei László A tengerig, Máté Imre verse. Mutassuk, figyelj! Kicsi patak, nagy patak, mezőn réten átszalad, huncut kergetik, egészen a tengerig. Nagyon szép volt. Na, ez melyik? Kecskés, de hogy kezdődik? Kislibák, Kányádi Sándor verse. Nagyon ügyes vagy, Bálint. Pipegő, kislibák, kis csibék, báránykák, kisvidák, tavaszi táncok, és már csak egy maradt a versekből. Mi az, amit minden gyerek szeret? Néha sajt van rajta, néha só, de magos is van belőle. Olyan gyerek is van, akinek ez a jele az óvodában. Nagyon jó, pereces, Osváth Erzsébet verse. Perecet vegyenek, frissek, Még meleget, ropogósak, sósak, szépen mosolygósak. 1 forint az ára, ugye, hogy nem drága. Csak 3-4 forrás, ha jut, mind ráadás. hű, de gyönyörű volt. Meghajolhattok, mert olyan szépen tudtok mindent. Most pedig az anyukákat és a nagymamákat várjuk be a terembe, a középső csoportos terembe. Ott fogjuk elmondani az anyáknak köszöntést, meg egy kis meglepetéssel is készültünk, jó? Oda mehettek anyához. Hívjátok, hogy mutassák, hogy Nagyon ügyes. Nagyon ügyes voltál. Tényleg nagyon Jaj. Dani, légy szíves, biztos volt az oké? Nézd a párat. Integes a párat. Gyere, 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 gyere. Ide rakta volna, és lerakta. És szerintem mondjuk valami versenyt. Mindenki megtalálta, anyu? Jó, odaállsz.
Figyeljetek, Muszik, elénekeljük az Isvilágot, jó? Az anya fog nekünk triangulózni hozzá. Rajta! István, István, Istványi rózsa, köszönteni jöttünk, Maradanyák napja. Ne felejtsd, Surikán, Miriam és Rózsa, mint csak azt dalolja, légy boldog anyácska. Nagyon szép volt. De szép. Nagyon. Tudom, mindjárt még egy kicsit várunk. Azt mondjuk el az anyukáknak, nagymamáknak, hogy csak egy van. Lukás, Angéla, verse. De anyáról nézzetek, mert neki mondjuk. Mindenki az anyukája, meg a hadjáról. Sok-sok levél van a fán, mint hasonló forma. Milliónyi levél közt, még sincs két egyforma. A földön sok gyerek él, milliárd is megvan, de az egész világon belőlem csak egy van. Ha egy nap tér közepén, nagyon szép volt. Na most már az utolsó, és utána anyának oda lehet adni, és az ölébe lehet ülni, jó? Anyukám, anyukám, talált ki, hajam? Ki más is lehet, nem te, üres vagy gyorsan az Na gyorsan lehet az ölébe, nagyon lehet adni az ajándékot. Nagyon rántottal lesz. Tevergetés is nagyon ment, igazi pincér, óvatosan, nagyon jó, nagyon jó. Tojám! Ó, de siettél, virággal, de siettél! Igen, nem egy jár nekik is, azért a főnevükbe hadd szóljak. Jó. Mert így beszéltük meg, hogy egy jár. Jaj, de kedves. Jó. Köszönöm. Köszönöm.
És ez neked szóltam. Hát reméljük, hogy mindenki a tisztelős jövőre ügyes vagyok, és nagyon ügyes vagyok. Hát mindenki Majd még úgyis megkeresem. Marci,